Ez egy szék. This is a chair. Ez egy szék. This is a chair. Az egy autó. That is a car. Az egy autó. That is a car. Ott van egy macska. There is a cat. Ott van egy macska. There is a cat. Itt nincs busz. There is no bus here. Itt nincs busz. There is no bus here. Ez az az étterem. This is the restaurant. Ez az az étterem. This is the restaurant. Ez az a kutya. This is the dog. Ez az a kutya. This is the dog. Az az a ház. That is the house. Az az a ház. That is the house. Hol van a könyv? Where is the book? Hol van a könyv? Where is the book? Itt van a táska. The bag is here. Itt van a táska. The bag is here. Ott van a bolt. The store is there. Ott van a bolt. The store is there. Ki az? Who is that? Ki az? Who is that? Ez ő. It is her. Ez ő. It is her. Mi ez? What is this? Mi ez? What is this? Ez egy toll. This is a pen. Ez egy toll. This is a pen. Mit csinál? What is he doing? Mit csinál? What is he doing? Ő olvas. He is reading. Ő olvas. He is reading. Mikor kezdődik az előadás? When does the play start? Mikor kezdődik az előadás? When does the play start? Most. It is now. Most. It is now. Hol? Where? Hol? Where? Itt. Here. Itt. Here. Ott. There. Ott. There. Miért? Why? Miért? Why? Mert szeretem. Because I like it. Mert szeretem. Because I like it. Hogyan? How? Hogyan? How? Így. Like this. Így. Like this. Mennyit? How much? How many? Mennyit? How much? How many? Sok. A lot. Sok. A lot. Milyen? What kind? Milyen? What kind? Jó. Good. Jó. Good. Milyen színű? What color is it? Milyen színű? What color is it? Kék. Blue. Kék. Blue. Milyen magas? How tall is she?
Milyen magas? How tall is she? Magas. Tall. Magas. Tall. Miért nem? Why not? Miért nem? Why not? Mert nincs időm. Because I don't have time. Mert nincs időm. Because I don't have time. Mit szeretnél? What do you want? Mit szeretnél? What do you want? Egy almát szeretnék. I want an apple. Egy almát szeretnék. I want an apple. Mit csinálunk ma? What are we doing today? Mit csinálunk ma? What are we doing today? Moziba megyünk. We are going to the cinema. Moziba megyünk. We are going to the cinema. Hová mész? Where are you going? Hová mész? Where are you going? A boltba megyek. I am going to the store. A boltba megyek. I am going to the store. Mit látsz? What do you see? Mit látsz? What do you see? Egy madarat látok. I see a bird. Egy madarat látok. I see a bird. Mikor jössz vissza? When will you come back? Mikor jössz vissza? When will you come back? Holnap jövök vissza. I will come back tomorrow. Holnap jövök vissza. I will come back tomorrow. Ki jön veled? Who is coming with you? Ki jön veled? Who is coming with you? A barátom jön velem. My friend is coming with me. A barátom jön velem. My friend is coming with me. Mit mondasz? What are you saying? Mit mondasz? What are you saying? Azt mondom, hogy igen. I am saying yes. Azt mondom, hogy igen. I am saying yes. Milyen? How is it? Milyen? How is it? Jó, It is good. jó. It is good. Mi a kérdés? What is the question? Mi a kérdés? What is the question? Az, hogy hol van. The question is where is it? Az, hogy hol van. The question is where is it? Mit jelent ez? What does this mean? Mit jelent ez? What does this mean? Ez azt jelenti, hogy boldog vagyok. This means I am happy. Ez azt jelenti, hogy boldog vagyok. This means I am happy. Mikor lesz kész? When will it be ready? Mikor lesz kész? When will it be ready? Holnapra kész lesz. It will be ready by tomorrow. Holnapra kész lesz. It will be ready by tomorrow. Hány órakor? At what time? Hány órakor? At what time? 5-kor. At 5 o'clock.
5-kor. At 5 o'clock. Mit kell tennem? What should I do? Mit kell tennem? What should I do? Menj oda. Go there. Menj oda. Go there. Hogyan csináljam ezt? How should I do it? Hogyan csináljam ezt? How should I do it? Így kell csinálnod. You should do it like this. Így kell csinálnod. You should do it like this. Mi a probléma? What is the problem? Mi a probléma? What is the problem? Nincs probléma. There is no problem. Nincs probléma. There is no problem. Melyik az? Which one is it? Melyik az? Which one is it? Ez az. It is this one. Ez az. It is this one. Melyik napon? On which day? Melyik napon? On which day? Hétfőn. On Monday. Hétfőn. On Monday. Melyik úton? On which road? Melyik úton? On which road? A főúton. On the main road. A főúton. On the main road. Mi a neved? What is your name? Mi a neved? What is your name? Anna a nevem. My name is Anna. Anna a nevem. My name is Anna. Hány éves vagy? How old are you? Hány éves vagy? How old are you? 20 éves vagyok. I am 20 years old. 20 éves vagyok. I am 20 years old. Hol dolgozol? Where do you work? Hol dolgozol? Where do you work? Egy irodában dolgozom. I work in an office. Egy irodában dolgozom. I work in an office. Mikor kezdted? When did you start? Mikor kezdted? When did you start? Tegnap kezdtem. I started yesterday. Tegnap kezdtem. I started yesterday. Mit szeretsz csinálni? What do you like to do? Mit szeretsz csinálni? What do you like to do? Szeretek olvasni. I like to read. Szeretek olvasni. I like to read. Mit eszel? What are you eating? Mit eszel? What are you eating? Egy almát eszem. I am eating an apple. Egy almát eszem. I am eating an apple. Hol élsz? Where do you live? Hol élsz? Where do you live? Budapesten élek. I live in Budapest. Budapesten élek. I live in Budapest. Mivel utazol? How do you travel? Mivel utazol? How do you travel? Vonattal utazom.
I travel by train. Vonattal utazom. I travel by train. Hogy érzed magad? How do you feel? Hogy érzed magad? How do you feel? Jól érzem magam. I feel good. Jól érzem magam. I feel good. Mit nézel? What are you watching? Mit nézel? What are you watching? Egy filmet nézek. I am watching a movie. Egy filmet nézek. I am watching a movie. Gyere! Come. Gyere! Come. Menj! Go. Menj! Go. Kérlek! Please. Kérlek! Please. Nézd! Look. Nézd! Look. Írj! Write. Írj! Write. Olvassátok! Read. Olvassátok! Read. Jöjjetek! Come. Jöjjetek! Come. Kérjétek! Please. Kérjétek! Please. Segítsetek! Help. Segítsetek! Help. Táncoljatok! Dance. Táncoljatok! Dance.